A Sea of Thieves-ben meg annyi World Event van, melyek opcionális tennivalót és temérdekkincset kínálnak az arra vágyó játékosok számára. Nézzük meg, melyek ezek az eventek, és hogyan tudod őket teljesíteni. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és köszöntelek a Sea of Thieves kalóznaplón. Ezen a csatornán hetente több alkalommal láthatsz Sea of Thieves témájú videókat. Ha napra kész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Skeleton Forts. A csontvázerődök a legrégebbi World Eventek a játékban, amelyeket egy nagy szürke koponya felhő jelez, zöld villámokkal a szemekben. Egy aktív csontvázerőd megjelenhet bármely erőtípusú szigeten, amelyen az ott található ágyuk és lőtornyok csontvázak által lesznek használatba véve, akik mindent elkövetnek, hogy távol tartsanak a kincses kamrától. Egyszerre csak egy erőd lehet aktív, kivéve ha te vagy valaki más aktiválta a Fort of the Damned-et. De erre térjünk vissza később. Feladatod ennél a World Eventnél a 12 hullámban érkező csontvázak megsemmisítése lesz, melyek érkezhetnek normál, árny, arany vagy növényformában. Az aranycsontvázakat sokkal könnyebben le tudod győzni, ha vagy vizet dobsz rájuk vödröddel, vagy tűzbombát. Az árnycsontvázak csak akkor válnak sebezhetővé éjszaka, ha lámpásod használatával megvilágítod őket, a növénycsontvázakat pedig távol kell tartanod a víztől, ugyanis az erősebbé teszi őket. Majd az utolsó előtti hullámban elérsz az első boss hullámhoz, ahol egy Ashen Keymastert és egy Ashen Guardian kell elpusztítanod. Az utolsó hullámban pedig megküzdhetünk magával a fő bosszal is, aki a 3 Skeleton Lord valamelyike lesz. Ha feladta a küzdelmet, az általa dobott kulccsal ki is tudjuk nyitni a kincses kamrát. Egy jó tanács itt, hogy a csontváz hullámok között mindig szállj egy kis időt arra, hogy körülnéz hajók után keresve, így el tudod kerülni azt, hogy meglepjenek egy támadással. Fort of Fortune. Ez a World Event hasonló a normál fortokhoz, viszont egy kicsivel nehezebb ezeket megcsinálni, viszont sokkal több kincsötheti markot, ha sikerül legyőzni a fő boss, aki itt a 4 Ashen Lord valamelyike lesz majd. Itt is elmondom, hogy tarts szemed a horizonton, amikor van néhány szabad perced, ugyanis ez az event vonzza a bajt, szinte egészen biztos lesznek kalózok, akik megpróbálnak majd megtámadni. Főleg ameddig ez az event ad otthont a Chest of Fortune nevű kincses ládának is, ami az egyik legértékesebb, ha nem a legértékesebb kincs jelenleg a játékban. Ashen Winds. Ha már Ashen Lordokról beszélünk, térjünk rá a hatalmas piros, tornádószerű World Eventre, amihez hajózva szemtanúi lehetünk a csontvázak Ashen Lord megidéző rituáljának. Maga a harc igen csak hasonló a Fort of Fortune utolsó hullámához. A 4 Ashen Lord valamelyike lesz ellenfelünk, akit 3 fázisban kell legyőznünk, meg annyi Ashen csontváz társaságában. Utóbbiakkal nem kell különösebben foglalkoznod, ha az Ashen Lordot sikerül elpusztítanod, az összes többi csontváz is megsemmisül vele együtt. Legértékesebb jutalmad egy Ashen Winds koponya lesz, meg annyi más Ashen kincsel egyetemben. A koponyát pedig használhatod akár lángszórónak is. Skeleton Fleet. Ez egy tengeri csata, melyben 3 hullámban kell legyőznöd csontvázhajókat. Egy-egy hajó tengerfenekére küldése után fel fog bukkanni a kincs, majd ha az utolsó hullámban a kapitányt is legyőzted, hozzáférsz a World Event fő útjához is. A galeonokra minél alacsonyabban célozz, ugyanis ha magasabban találod el őket, az nem fogja vízzel feltölteni a hajót, bármennyi ágyút is lősz ki rá. Ha sloopon hajózol, és nincsen más hajó a környékeden, akkor az első 2 hullámban csak egy-egy csontváz sloop hajót kell elsüllyesztened, a kapitány pedig minden esetben galeon lesz. Ghost Fleet. Zöldeskék tornádó az égen nem jelent mást, mint Flameheart szellemhajó flottáját. Ez nem összetévesztendő egy másik hasonlóan kinéző, szintén zöld tornádóval, amely a The Legend of the Whale utolsó fejezetével aktiválódik. Ahogy láthatod, a Ghost Fleet tornádója keskenyebb, valamint a Whale tornádónak van egy kis kalapja is. Na de térjünk vissza a World Eventünkre. Itt 4 hullámon kell legyőznöd szellemhajókat. Minden hajót csak 3 árnyagolyóval kell eltalálnod, kivéve a második és a 4. hullámban érkező kapitányahajókat, melyeknek különböző a vitorlája. Kincset minden kapitányahajó elpusztítása után kapunk. Ha elértük az utolsó, azaz 4. hullámot, megjelenik Captain Flameheart hajója, a Burning Blade, melyet 25 ágyúgolyóval kell eltalálnunk ahhoz, hogy megszerezzük a World Event főútját. Ha szeretnél maximalizálni a megszerezhető kincset, hagyd a Burning Blade-et utolsónak, és pusztítsd el a másik 2 kapitányahajót előbb 10-10 ágyúgolyóval. Jelenleg ez az 5 World Event van a játékban, melyek rédelhetőek is, tehát amint elérted az ahhoz szükséges frakciószintet 20 és 50 között,
akkor merülni is tudsz hozzájuk, viszont a loot ilyenkor kevesebb lesz. Fort of the Damned. Ez egy speciális földement, melyet a játékosok aktiválhatnak. Ehhez szükséged lesz a 6 különböző színű játékban megszerezhető lángra, melyeket eltérő módokon történő elhalálozásod után szerezhetsz meg a Ferry of the Damned meglátogatásakor. Valamint szükséged lesz még legalább egy Ritual Scarra is. Ezeket vördementek lootjaként kaphatod, miután elsüllyesztettél egy Skeleton Fleet kapitányt, vagy legyőztél egy Ashen Lordot. Ha pedig már Pirate Legend vagy, akkor keresésére indulhatsz a Skull of Destiny-nek is, mellyel lángra tudod lobbantani mind a 6 Fort of the Damned fákját, anélkül, hogy ezeket külön meg kelljen szerezned. Ez a koponya a fort aktiválására is szolgálhat, így nincs szükséged Ritual Scarra sem. Amint aktiváltad a fortot a koponyával, meg is jelenik az első csontváz hullám. Ezek minden esetben árnycsontik lesznek, melyek alapesetben sebezhetetlenek, így elpusztításukhoz használnod kell a színüknek megfelelő lángot és lámpásod segítségével. Majd utána sebezhetővé válnak. Az utolsó hullámban pedig megjelenik Greymarrow szelleme is, aki magánál hordozza a kincses kamra kulcsát, mellyel hozzáférünk jól megérdemelt kincsünkhöz. Egy tipp ehhez az eventhez, jelentősen lerövidítheted a teljesítéséhez szükséges időt, ha használod a játékban található tridenteket. Ezeket beszerezheted a térképen található 3 Siren Treasuryhez lemerülvén. Ezt viszont csak akkor ajánlom, hogyha egynél több fortot tervezel megcsinálni. Nektek melyik a kedvenc vördementetek? Van olyan, amit még sosem csináltatok? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Találkozunk a tengeren, kalózok!